Ennek az akciónak az volt a célja, hogy a Magyar Gyermeklabdarúgó Szövetség gyermekei, a Magyar Labdarúgó Szövetség vendégeiként részt vegyenek ezen a meccsen. Célunk az, nem titkolt célunk az, hogy a gyerekeket visszacsábítjuk a stadionba, és rajtuk természetesen keresztül a szülőket is. Bízunk benne, hogy hosszú távon ez működni fog, és a következő meccsekre még több gyermek ki fog látogatni az MNS vendégeként. Vannak nekem is nagyon jó élményeim, mert ezzel a stadionnal kapcsolatban én is hasonló, nagyon kölyök koromban jöttünk ide Góliát tornára. Nekem egy ilyen Magyarország-Ausztria mérkőzés volt az első ilyen hatalmas élmény, amit akkor még Népstadionban volt, úgyhogy az hatalmas élmény volt. Szerintem a gyerekeknek is most ez egy hatalmas élmény. Óriási lökés jelentett ez a gyerekeknek, ki kijönnek egy ilyen mérkőzésre, kijönnek 15-20 ezer ember közé, és átértik ezt az érzést, hogy együtt szurkolhatnak a válogatottnak. Ez borzasztó nagy lökés. Gyerekkorban te kilátogattál a válogatott meccsekre? Igen, szerencsém volt, én is 8-10 éves koromban kijutottam az ilyen mérkőzésekre, pontosan a Góliát FC jóvoltából. Itt a Népstadionban is itt voltam, az első ilyen futballélményem 90-es évek elején volt, amikor Magyarország, talán még a Szovjetunió, vagy már Oroszország volt, azt nem tudom pontosan. Majdnem tele volt a stadion, óriási lökést adott nekem ez akkor. Neked hogy tetszett a meccs? Hát nagyon jó volt, örülök ennek a 2-0-nak, és így tovább. Következő meccsre kijössz? Igen. Persze, mindenféleképpen ki leszünk. Egy hajrá Magyarországot kérjetek? Igen. Hajrá Magyarország! Ugye mondtam, hogy eljövök, ha hívsz, csak bízz. Lelked ajtaját kinyitom lassan. Hittem azt is, hogy nem felejtesz el, és ha kell, segítek rajtad, segítesz rajtam. Barát a bajban. Tegnap a válogatott mérkőzésen az MGLS védnökei kinnültek, ma jön Ervin Koeman és két válogatott játékos. Mit mutat ez? Hát először is nagyon örülünk a válogatott sikerének, és szeretnénk még szorosabbra fűzni a kapcsolatot a felnőtt, illetve a gyermeklabdarúgás között. A gyermekeknek szükségük van olyan példaképekre, akik újabb és újabb motivációt jelentenek az életükben, és hát azt gondolom, hogy a magyar válogatott tagjai, szövetségi kapitánya egy ilyen példaképet mindenképpen tud szimbolizálni a gyerekek számára. Hát az, hogy példaképek legyenek, az nagyon fontos. Az először is én abból indulok ki, hogy amikor kisrác voltam, mindig a Pécsbe akartam játszani, mert szépek voltak, sok néző volt, édesapám ott játszott, akkor láttuk a Rótoncsit a válogatottba, akkor a válogatott. Tehát ez nagyon fontos. De így, hogy most a hétvégén az albánok ellen családi szektorok voltak, hogy hallottam, sok gyerekim volt, ez már pozitív, mert ők már mesélnek róla, hogy kérdeztem a srácokat, ki volt meccsen, hát még nem volt. Mondom, apunak hazamenni, egyből mondjátok, hogy a következő meccsen is akarok menni, mert ez így működik, kin is így megszervezték, családi program, a gyerekek kin vannak, egy nagy élmény meccsre járni. Hát én gondolom, hogy ami gyerekekkel kapcsolatos, főleg ilyen pici gyerekekkel, ami előre viszi a magyar labdarúgást, az bármikor szólhatnak, él is fölkelhetnek, biztos, hogy kijövök és itt vagyok, és hogyha csak 2 aláírást kell adni, meg egy díjat odébb tenni, ez nem feladat, az ember jön, megcsinálja, ez az 1-1,5 óra nem veszel a szabadidőből semmit. Példaképek vagytok ti szerinted? Ez kiderül az ilyen röpke találkozásokból? Ez egy jó kérdés, de én úgy érzem, hogy igen, már példaképek lehetünk ezeknek a kisgyerekeknek a szemében is, mert ahogy hallottam, igazából a szemünkben nem merik mondani, de amint egy aláírással elszaladnak, amint megrázzák a kezünket, lehet hallani egy 10 méter megtelte után mondják, megráztam a Szélesi a Dárdai kezét, de jó, nem mosok kezet. Tehát én úgy gondolom, hogy ezek az apró gyerek azt mondják, hogy igen, már példaképek lehetünk ezeknek a kisgyerekeknek a szemében. Miért fontos az, hogy jelenlétükkel megtiszteljenek egy ilyen eseményt a mai elit tagjai? Hát azt hiszem, hogyha a gyerekek is látják, hogy ez mindenkinek fontos, ők is itt vannak, látják, hogy foglalkoznak velük, akkor sokkal szívesebben, sokkal többen lesznek legközelebb. Tehát most ez is nagyon szép rendezvény volt, hogy ilyen sok gyerek eljött, és ezt még mindig lehet bővíteni. Talán ilyenkor nem csak a nap süt szebben, hanem a gyerekek is elhiszik, hogy van miért játszani, és a magyar focinak pedig van jövője. Mit szóltál ahhoz, hogy kijöttek ide válogatott labdarúgók? Hát örültem nekik, hogy egy kis aláírást is kaptam. Hogy viselkedtek ezek a játékosok?
Hát tegnap jól fociztak, és ma is jól viselkedtek. Mit szóltál ahhoz, hogy kijött ide Ervin Koeman meg a válogatott játékosok? Nagyon tetszett. Mert? Hát mert aláírást osztogattak. És ők igazi példaképeitek lehetnek? Ha igen, miért? Hát mert nagyon szeretünk focizni, és válogatott. Meg nekem a magyarok is a kedvenceim, szóval azért is fociban. Kinek tetszik jobban a rendezvény, az unokának vagy a nagypapának? Hát azt hiszem egyelőre ez nekem tetszik jobban, az unokáim még csak szokják ezt, hogy először vannak ilyen helyen, bár ők is járnak focizni, de remélem, hogy majd ők is egyszer itt fognak játszani az iskolával vagy az óvodával. De ennek az a lényege, hogy megmutatni azt, hogy mi így képzeljük, hogy rendszeresen a gyerekeknek versenyzési lehetőséget biztosítani, hogy ösztönözze őket arra, hogy az edzéseken részt vegyenek, hogy bekapcsolódjanak ebbe a munkába. De azért mindenkinek a verseny a lényeg, és az, hogy eredményt érjen el. A játék számít, és nem az eredmény. Azért jöttünk ide, hogy küzdjünk, nem azért, hogy elsők legyünk, vagy érmet szerezzünk, ha bár az is számít, de szerintem az a legfőbb, hogy játszhattunk, és jól éreztük magunkat. És apuka vagy anyuka akarja inkább, hogy focizatok? Hát nekem közepes, mert mind a kettő szeretné, ha végigcsinálnám, amit elkezdtem. És nálad ki az, aki igazából motivál? Hát nekem, hogyha valamit sportolok, nekem mindig támogatnak a szüleim engem. A Magyar Gyermeklabdarúgó Szövetség szeptember 12-én alakult meg, és tulajdonképpen hivatalos formában ez az első nagy rendezvénye. Itt meghívott csapatok vesznek részt, az ország nagyon sok megyéből, pontosan 12 megyét képviselnek, több korosztályban, 4 óvodás korú csapat, 7-8 évesekből szintén 4 csapat, 5.-6. lányokból szintén 4, és a legnépesebb mezőnye, az pedig a 3.-4. osztályos fiúk, itt 8 csapat vesz részt. Ezek a gyerekek tudják, hogy mire jönnek, vagy ők csak focizni akarnak? A kisebb gyerekek nem nagyon a rendezvény ideje alatt, de hogy telik múlik az idő, főleg majd az eredményhirdetés követően szerintem tudatosodni fog bennük, hogy ez a Chevrolet tanévindító fesztivál és a Magyar Gyermeklabdarúgó Szövetségnek az eseménye. A programjuk szerint egész évben mennyit fociznak a gyerekek? Hát számításaink szerint az iskolában ugye napi rendszerességgel heti 2 foglalkozás az, amit kötelező érvényen követelünk meg az iskolák, intézmények részéről, és szeretnénk minden nagy időszakban, legyen az őszi, téli, tavaszi időszak, megmozgatni őket a körzeteikben, megyékben, és hát bízunk benne, hogy a tanévzáró fesztiválra újra egy olyan nagy létszámú gyerektömeg jön össze, mint ahogy azt a Góliátban tették évről évre. Mi az, ami most megváltozott a korábbi évekhez képest? Tehát mi újat nyújt az MGLS? Én azt gondolom, hogy végre egy egységes rendszerben tudjuk működtetni a dolgokat. A gyerekek számára, illetve a szülők számára is van egy átjárhatóság a rendszerek között, legyen óvodás vagy iskolás korú a gyerek. Ha tehetségről van szó, nyilván van egy jövőkép előtte az egyesületek területén, és ezt a rendszert szeretnénk láttatni mind a gyermekek, mind a szülők számára. A funkcionáriusokon múlik, az embereken, a tanárokon, a szervezőkön, hogy ez tényleg olyan minőségű legyen, aminek megálmodtuk együtt. Milyennek álmodták meg? Hát, hogy mozgosítjuk az egész országot, hogy mindenki örül, hogy a futball közelében legyen, hogy csatlakozzanak a lányok, a fiúk, hogy érezzék azt, hogy a labdarúgásnak fogja meg őket a foci, tehát hogy amikor elmennek egy ilyen eseményre, ez a mai ez nagyon jól sikerül, akkor úgy menjenek haza, hogy ők igenis ebben a sportákhoz kötődjenek, és kötődjenek később akár labdarúgóként, akár nézőként, edzőként, tanárként, vagy éppen a mindennapi civil életben, ha egy meccs van a tévében, akkor úgy jöjjenek lenézni egy magyar csapatot, hogy szeressék a magyar focit. Ehhez mi kell? Ilyen jó idő, egy előtte lévő napi magyar győzelem, esetleg jó pályák. Mi kell ahhoz, hogy ez mind megvalósuljon? Hát azért azt gondolom, rengeteg tényezőből áll, nem lehetne csak azt mondani, hogy azért, mert tegnap nyertünk, nyilván ettől egy kicsit ma szebb volt a világ, de hosszú távon azt mondom, hogy az emberek munkája kell hozzá, az a sok-sok elkötelezett ember, akit itt is láttam, azok, akik reggel hajnalba fölkelnek, hogy ide hozzák a gyerekeket, azok a tanárok, oktatók, edzők, azok a szervezők, akik tényleg szabad idejüket nem kímélve örömet okoz nekik is, és örömet okoznak a gyerekeknek is. Ehhez persze kellenek jó pályák, kellenek jó edzők, jó magyar válogatott, szép edzőcentrum, de azt hiszem olyan széles a dolog, hogy mitől lesz valami jó foci, talán azt mondom, hogy a futballkultúrát, a futballfilozófiát kellene itt újra visszahoznunk, és akkor abban biztos, hogy minden benne van.